Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit, ez a heti újdonságok december 22-től 29-ig tartó része. Bocsánat, a múlt héten nem volt heti újdonságok, illetve a DLC-vel kapcsolatban is elmaradtak a videók egyenlőre. Bocsánat, szünetre volt szükségem, remélem mindenki megérti, viszont újra itt vagyok, back to the grind, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi jött ezen a héten a GTA Online-ba. A karácsonyi tartalmak elérhetővé váltak, tehát bekerült a játékba a hó, illetve a Snowman Collectibles és a Gooch and Weasel Plaza Shootout Random Event is elérhető. Nyilván a Snowman Collectible egyértelmű, hó embereket lehet gyűjteni ennek is és a másik shootoutos random eventnek is. Természetesen utána fogok nézni, csak kicsit késésben vagyok, de ezek lettek elérhetőek. Hogyha beléptek karácsony napján a játékba, akkor a Candy Cane és a Green Reindeer Beer Hat lesz a tiétek, valamint háromszoros dollár és RP szorzó van a Beast vs. Slasher Adversary módon, és kétszeres dollár és RP szorzó van az összes versenyen. Tényleg az összesen, a stunt részeken is, és a rendes versenyeken is, valamint az Acid Lab Business is duplás dollár és RP szorzót kapott. Próbálom behozni a lemaradást mi hamarabb is, ezekről mind-mind videót szeretnék csinálni. Térjünk rá az akciókra, 50%-kal olcsóbb a Homing Launcher és a Proximity Mine, valamint 30%-kal olcsóbb a Granger 3600 Elix, az Infernus Classic, a Shafter V12 Armored, a Stromberg, a Tailgater Ash, a Drift Tampa, a Toros és a Velum 5-seater, és végül de nem utolsó sorban pedig a pódium járművünk, a Comet Safari, ami egy kétajtós, kétszemélyes sportkocsi, 710.000 dollár normál esetben az ára. Ezen a héten 7 alkalmatok nyílik rá, hogy nyeresen kipörgessétek, ehhez sok sikert. A Prize Ride autónk pedig a Comet S2 Cabrio, ami szintén egy kétajtós, kétszemélyes sportkocsi, és 1.797.000 dollár az ára normál esetben. Hogyha első helyezést értek el LSK Meet versenyeken 5 nap egymás után, akkor a tiétek lesz ingyen ez az autó. Ez lett volna a hét újdonsága, köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy mi hamarabb találkozunk egyéb videókban, megint rám jött most. A videózhatnék, úgyhogy remélem partnereim lesztek ebben a dologban. Köszi a figyelmeteket, még egyszer srácok, én Comet voltam. Sziasztok!